összeállítást, hogy kicsit mindannyian közelebb kerülünk a körhöz. Születésnapom. 32 éves lettem én, meglepetése költemény, csecsebecse, ajándék, melyel meglepem a kávéházi szegleten magam. 32 éve elszelelt, s még havi 200 sose telt, hazám. Lehettem volna oktató, nem így töltőtől koptató szegény legény. De nem lettem, mert Szegeden eltanácsolt az egyetem ura. Intelme gyorsan nyersen ért, a nincsen apám versemért, a hont kivont szabjával óvta ellenem. Ide idézi szellemem hevét s nevét. Ön, amíg szóból értek én, nem lesz tanár e féltekén. Gagyog s ragyog. Ha örül Horker Antal úr, hogy költőnk nem nyelvtant tanul, sekély e kény. Én egész népemet fogom, nem középiskolás fokon tanítani. Nem én kiáltok, a föld dübörög. Vigyázz, vigyázz, mert megőrült a sátán. Lapulj a források tiszta fenekére, símulj az üveglapba, rejtőzz a gyímántok fénye mögé, kövek alatt a bogarak közé. Ó, rejtsd el magad a frissen sült kenyérben, te szegény, szegény. Friss záporokkal szivárogj a földbe, hiába füröztöd önmagadban, csak másban moshatod meg arcodat. Légy egy fűszálon a pici él, s nagyobb leszel a világ tengelyénél. Ó, gépek, madarak, lombok, csillagok, meddő anyánk gyerekért könyörög. Barátom, drága, szerelmes barátom, akár borzalmas, akár nagyszerű, nem én kiáltok, a föld dübörög. Nincs apám, se anyám, se Istenem, se hatám, se bölcsőm, se szenvedőm, se csókom, se szeretőm. Harmadnapja nem eszek, se sokat, se keveset, 20 esztendőm hatalom, 20 esztendőm eladom. Hogyha nem kell senkinek, hát az ördög veti meg, tiszta szívvel betörök, ha kell embert is ölök. Elfognak és felkötnek, áldott földdel elködnek, s halálkozunk őtehen, gyönyörű szép szívemen.
boldog azok, kinek van Istene, ki rettenetes, de maga a jóság, kinek sebeik a preszkető keze, ha leszakítja a tilalmas rózsát. Boldog azok éltetlen szelleme, a meg nem fogadott ártatlan valóság, pihen rajta mindenség szemet bámulja őt, az örök lépvekülse. Én nem lehetem szívemben, sem az égben, se halott fényi istentelenségben. Szívdobogással ringatom magam, kit már gyötörte anyám, azért vett meg, mert sápadt kézzel loptam én, a gyermek jól tudva már, hogy minden oda van. Itt ülök csillámló sziklafalon. Az ifjú nyár könnyű szellője, mint egy kedves vacsora meleget szál. Szoktatom szívemet a csendhez, nem oly nehéz. Ide sereglik, ami tovább tűnt, a fel lehajlik, és lecsüng a kéz. Nézem a hegyek sörényét, homlokot fényét villantja minden levél. Az úton senki, senki. Látom, amit meglebbenti szoknyád a szél, s a törékeny lombok alatt látom előre picceni hajad, megrezzenni lágy emlőidet, és amint elfut a színvapat, aki újra látom, hogy fakad a keret fehér köveken, fogaidon a tündér nevetés. Ó, mennyire szeretlek téged, ki szórabítad egyaránt a szív legmélyebb üregeiben cseleidzőgő fondor magányt, s a mindenséget. És mint vízes és önnő robajától elválsz tőlem, majd halkan futsz tova, míg én életem csúcsai közt, a távol közelében, zengem és sikolton, verődve földön és égbolton, hogy szeretlek. Te édes mostoha, szeretlek, mint anyját a gyermek, mint mélyüket a hallgatag vermek. Szeretlek, mint a fényt a termek, lángot a lélek, test a nyugalmat, szeretlek, mint élni szeretnek halandók. Minden mosolyod, mozdulatod szabad őrzöm, mint hulló tárgyakat a föld. Elmémbe, mint a fémbe a savak, ösztöneimmel belemártalak te kedves szép alak. Lényed, ott minden lényeget kitölt. A pillanatok az örökbe elvonulnak, de te némán ülsz velemben. Csillagok gyúlnak, és lehullnak, de te megálltál szememben. Ízed, miként a barlangban a csend, számban kihűveleng, s a vizes pohárunk kezed rajta a finom erezet, föl-föl dereng. Ó, hát miféle anyag vagyok én, hogy pillantásod meccés alakít? Miféle lélek, és miféle fény, s ámulatra méltó tünemény, hogy bejárhatom a semmiség ködén termékeny tested lankás tájait, és még megnyír értelembe az ige, alászállhatok rejtelmeibe. Vérköreim, miként a rózsabokrok reszkedtek szüntelen, viszik az örök áramot, s hogy országon nyíljon ki a szerelem, s méhednek áldott gyümölcse legyen. Jomlod érzékeny talaját, a sok gyökerecske át meg át hímezi, finom fonalák csomóba szűrve bontva bogját, hogy tested nedői gyűjtse sok raját, s lombos tüdőt, saját dicsőségüket susogják. Az örök anyag boldogan halad benned a belek alag útjain, s gazdag életet nyer a salak a forró esély. Csillagképek rezegnek benned, tavak mozdulnak, munkának gyárak, sülök millió élő állat, bogár, hínár, a kegyetlenség és a jóság, napsüt, homályló északi fény, bajom, barom,
tartalmaidban ott bolyog az öntudatlan örökké valóság. Mint alvat vérdarabok, úgy hullanak elé ezek a szavak. A léd dadog. Csak a törvény a tiszta beszéd. De szorgó szerveim, még újjászülnek napról napra, már felkészülnek, hogy elnémuljanak, de addig mind kiáll. Ki 2000 millió embernek sokaságából kiszemeltek, te egyetlen, te lágy, bölcső, erős sír, eleven ágy, fogadj magadba. Minden magas a hajnali ég. Sevegek csillognak érceiben. Bántja a szemem a nagy fényesség. El vagyok veszve. Azt hiszem. És hallom, amint fölöttem csattog, ver a szívem. Visszavonat. Megyek utána. Talán ma még meg is talállak. Talán kihűl a lángoló arc. Talán csendesen meg is szól az. Csopog a langyos víz. Fürödj meg. Íme a kendő. Tőlőközd meg. Sül a hús, enyhítse étvágyad. Ahol én fekszem, az az ágyad. Az ember végül homokos, szomorú, vizes síkra él. Szétnéz merengve, és okos fejével viccen, nem remény. Én is így próbálok csalás nélkül szétnézni könnyedén. Ezüstös fejszes vanás játszik a nyárban. A semmi árán őszínen. Kis teste hangtalan vacog. Köréje gyűlnek szelíden. Nézik, nézik a csillagot. Nézem a lámpám. Villamos lámba, fűti egy titkos, rejtett erő. Tompa árnyékából csillogó élet lesz, ahogy belőle fénytől el. Nézzétek, milyen megfoghatatlan. Csupa titok, csupa hatalom. S mégis fényével akkor pompázhat csak, mikor én az ember akarom. Midőn lefekszem, s oltam a lámpát, váratlanul azon akadok. Mi lenne, hogyha többé fölnök volna, s örökre sem érve. Thank you.
kihívás, mindenki kiteheti a saját kedvenc versét a belvárosban, csak úgy. Most senki nem szedi le, tehát varrajátok hirdetőoszlopra, kirakatra, bárhová, föltehetitek a saját kedvenc verseiteket a költészet hangján. Így tisztelek, jó?